Menjetek utána! Uram, valaki elvitte Knight járművét. Kár, várj! Várj! Itt már nem számít, mindent átraktunk beléd. Hadd fusson! Engedelmeskedj a parancsnak. Maradj itt! Greyman meghalt. Én következem a rangsorban. Én parancsolok neked. Újraindult. Te vagy az, Kit? Igen, Michael, tudtam, hogy megmentesz. Ne érzelgősködj, Paj. Képtelen vagyok hozzáférni a fegyver, illetve átalakulás vezérlőhöz, amíg tart az adataim letöltése. És az meddig tart? Nem tudom kiszámítani, mivel ez a program még nem állt helyre. Hülye kérdés volt. Mike, meneküljetek onnan! Miért? Mi történt? Kár üldöz titeket. Lépjetek meg tőle, és gyertek haza. Később is elintézhetjük Kárt. Nem. Elszállítják, elrejtik. Itt az alkalom, leszámolok vele. Na, hogy vagy, Pajti? Bizonyos funkcióim továbbra sem elérhetőek. Muszáj lesz beszállnod a meccsbe. Sérülten játszol. Bevégezd! Michael, a nanóburkolatom nem reagál, nem bírok ki több támadást. Jól van. Az izmozás nem jött be, találjunk ki valamit. A mechanikai funkciók még működnek? Igen, Michael. Turbohajtás? Úgy vélem, működik a turbohajtás. Oké. A többit bízd rá. Simód! Készítsd a csákját! Tűz! Legfeljebb álmodban! Kapjuk szét! Kint! Turbohajtás! Mike! Sarah, hívd a mentőket.